Újra egy fontos téma itt a Mavednél, Daniela és Stefano Trebbi, de szerintem már mindenki ismeri őket, vagyis a Magyar Macskavédő Alapítvány alapítói, alapítóelnökei, és egyáltalán, ahogy én szoktam volt mondani, a macskák védőangyalai, akikkel az állatvédelemről, a megelőzésről, az ivartalanításról, a felelős állatvédelemről már korábbi beszélgetésekben szó volt. Viszont ha állatvédelem, nem tudjuk kikerülni azt a témát, ami egyre másra fölugrik a Facebookon is, és az egyéb közösségi felületeken, meg halljuk is, híradóban látni is, hogy hány szaporító telepet számolnak föl szerencsére, amiben nagyon sokszor ti is jelen vagytok, segítetek, ott vagytok, macskát mentetek, sőt egyéb állatokat is, kutyát és csincsilát, stb. Mi az, hogy szaporítótelep? Kik a szaporítók? Honnan tudom, hogy nekem egy szaporítóval van dolgom, hiszen nagyon sok ember nem is tudja, hogy azért nem egészséges a kutyája, cicája, mert szaporítótól vesz állatot. Aki gyakorlatilag egy bűnöző. Tehát én magam ezt mondom, tehát én a szaporítókat, de ez csak az én véleményem. Hát abszolút bűnözők. Abszolút. Tehát gondolj bele, hogy ő abból profitál, hogy eladja ezeket a kvázi ismeretlen körülményekből származó állatokat. Hát sokszor valljuk be genetikai hibásak, hiszen egy beltenyészet jön létre. Akit nem megfelelő körülmények között, nem megfelelően táplálva, nem megfelelően tartva, nem megfelelő higiéniában, életre hívva őket, amikor egy alom mondjuk megszületik, tartanak, és nem akkora helyen, amekkorára szükségük lenne, és akkor most még finoman fogalmazom. És továbbadják, tehát, hogy itt a probléma, ugye, hogy ő ezzel foglalkozik, hogy ő tovább eladja ezeket az állatokat külföldre, belföldre, és ő ezért pénzt kap. Tehát ez nagyon fontos lenne, hogy az emberek ezt tudják, hogy megtudják, tehát ha minden áron pénzért szeretne állatot, és mondjuk X kinézetű állatot, akkor tudja már megkülönböztetni, hogy ki egy szaporító, meg ki egy profitenyésztő. Hát egy profitenyésztőnek nyilván van weboldala, ahol fel vannak tüntetve ugye az egyedek, hogy honnan származnak, nem mi a pedigréjük. Nem ugyanattól a szülőtől van mindenki 100 generációnál. Igen. Illetve a törzskönyv. Tehát ez egy tévhit, hogy hát most azért 200-300 ezerrel olcsóbb, mert nem kapsz törzskönyvet hozzá. A törzskönyv az 5000 forint különbség kéne legyen. Tehát nem itt van a különbség, hanem a genetika minőségében. Hát arról nem beszélve, hogy olyan elképesztő, hátborzongató, gyomorforgató, emberterelő körülményeket látni ezeknél a posztoknál, a híradásokban, a képeken, hogy az embernek nem csak a szíve szorul össze, de a bicska is kinyílik a zsebébe, hanem rántaná a macsétát elő. Igen, igen. Tehát nem szabadna oda jutni, hogy az állatvédők majd aztán szépen lassan önbíráskodjanak, mert hogy nem áll mögénk az a megfelelő szerv vagy szervezet, amire szükségünk lenne. A törvényi szabályozás Magyarországon hogy áll ezzel? Mert az, aki szaporító, az állatkínzást követ el. Tehát ahogyan tartja őket, ahogyan bánik velük, amilyen körülmények között vannak, ahogyan nincsenek táplálva, nem is mondom, hogy táplálva vannak, mert nincsenek, és nem csak egy állatról beszélünk, tehát egy szaporítónál általában nem csak kutyák vannak, hanem... Sajnos az állapotokat, meg az állatok állapotát nagyon sokszor relativizálják a hatósági állatorvosok. Ez mit jelent? Hát azt, hogy rámondják egy laikus számára is borzasztó helyzetre, hogy ez még teljesen rendben van. De hát hogy mondhatja rá? Ezt nem értem. Ezt mi sem. Ezt mi sem értjük. Tehát, hogyha látom, hogy... Bocsánatot kérek, de ez olyan, mint a Holoszínházban, ugye a Monty Python jelenet lefordított változata, amikor Mr. Spigot, a féllábú, elnézést kérek, tehát akinek hiányzik az egyik lába, jelentkezik Tarzan szerepére. Hát látjuk, hogy neki csak egy lába van. Igen. Tehát, hogy... Hát igen. A császár meztelen. Akkor miért? Tehát ennek ellenére ez van. Aha. És hogyan jutnak ezek az állatok egyáltalán papírokhoz? Hogyan mennek el más országokba? Hogy lehet egy állatorvosnak, egy hatósági állatorvosnak például ilyen szaporított állományra igent mondani, hogy tovább menjen? Mikor a napnál is világosabb, hogy ott valóban lefutnának azok a tesztek, amik kellenek egy útlevélhez, egy állat kiutaztatásához, ott már megdőlne a történet.
Tehát nyilván ez nem általános, de nagyon sok ilyet látunk, és sajnos ki kell mondani, hogy van és létezik korrupció, mint ahogy voltak is már derültek ki ügyek, és vették el a praxisát hatósági állatorvosnak ilyen miatt. Ez egyébként kutyában nagyobb biznisz, de sajnos cicáknál is jelen van. És mi történik olyankor, amikor jön egy bejelentés? Ti voltatok nem is olyan régen több ilyen helyen is. Mi nem voltunk, de az állatmentő kollégák voltak, és így került hozzánk a 3 tömörkényi kis cica. Tehát, ez most a tömörkényi szaporítanak, akkor igen. Az állatmentők elmentek a helyszínre, és ott például egy nagyon szuper kooperáció volt a hatóságok és az állatmentők között. Sok szervezet volt kint. Sok szervezet volt kint, de ez nem mindenhol állja meg a helyét, és nem mindenhol jellemző, hogy kooperálnak, és jól kooperálnak együtt a hatóságok az állatmentőkkel. Egyébként az állatmentők, a menhelyek, az állatvédő szervezetek jól tudnak együttműködni Magyarországon, vagy még ez is gyerekcipő? Hát nem is az, hogy gyerekcipő, de nagyon változó. Tehát nagyon jól tudnak együttműködni, amikor tényleg így mindenki oda teszi magát, és azt csinálja, ami a profilja, hiszen egy cél, tehát ez egy közös cél, egy közös ügy, viszont én mindig mindenkinek azt szoktam mondani, hogy itt annyi áskálódás, hátbaszúrás, gyűlölködés van állatvédők között, amit én a privát munkámban komoly nagy cégek között nem látok, ahol milliókról, milliárdokról van szó, itt meg csak cukiszőrös állatokról, és ennek ellenére mégis. Tehát egy olyan érzelmi fűtöttség van benne, valószínű ez adja a gyűlölet részét is sokak oldaláról, hogy borzasztó. Most tudom, hogy naív lesz, amit kérdezek, de hogy ez egy abszolút paradoxon és nonsens, hiszen ez egy olyan dolog, amit mindenki egy irányú szeretet miatt csinál, az állatok iránti szeretetből. Akkor, ha ez mindenkiben megvan, az összes szervezetben, akkor hogy lehet, hogy nem dolgoznak együtt folyamatosan? Hát, mert emberek vagyunk, és mint emberek differálunk egymástól, és nem feltétlenül vannak ugyanazok az értékeink. Úgyhogy az egyik toleránsabb, a másik nem, az egyik jobban oda mondja a másiknak, a másik nem. Meg valószínű itt is az ego a probléma, tehát hogy az én szeretetem, az én módom, ahogy én szeretem az állatokat, az az igazi, az a legjobb, ahogy én mentem őket, az a legjobb, aki máshogy csinálja, az hülye, vagy akár állatkínzó. Vagy kevés. Hozzám. Ugye? És ezt akarják ráerőszakolni sokan másra. Tehát ez egy olyan, az állatvédelem, azt gondolom, hogy ez egy olyan doboz, ahol tényleg egy ilyen érzelmi túlfűtöttség van, és mindjárt felrobban a vulkán. Tehát, hogy sajnos ez ilyen. Tehát, hogy nagyon sok rossz dolgot látnak az állatvédelemben az állatvédők, mint ahogy mi is. És pokoli fájdalmak, és ezt átéljük mi is, az állatoknak a fájdalmát, és borzasztóan türelmetlenek vagyunk, és nagyon szeretnénk minél hamarabb nagyon nagy változásokat, de mint más adásokban is ezt megbeszéltük, hogy úgy gondoljuk és úgy hisszük, hogy ez nem fog menni máról a holnapra, hanem évtizedek kellenek ahhoz, hogy olyan generáció nőjön ki, aki megváltoztatja ezt a világot, és jobbá teszi, ha egyáltalán születni fog egy ilyen generáció. Fontos, mi próbálunk tenni ezért. Még nagyon fontos egy balanszot találni szerintem így a privát életben és az állatvédelmi munkában, mert különben az egy frusztrációt szül. Tehát vannak emberek, akik lehet, hogy majd szenté lesznek avatva, de ráadják erre az egész életüket. Tehát, és a végén belerokkannak, mert mindig az a vége, mert jelenleg, amíg ilyen állapotok vannak, addig, ha 150%-on csinálja ezt az ember, akkor csak belerokkanni lehet. És akkor belőlük lesznek szintén a frusztráltak, az utálkozók, mert utálni fogja azt, aki mondjuk csak 100%-ot rak bele, vagy 90-et, mert azért 10% saját élete is marad. Aha. Van olyan a világon, olyan hely, ahol
A számunkra vágyott ideális állapot uralkodik az állatvédelemben? Van olyan ország? Vagy olyan országban egy olyan város? Vagy egy olyan Ez hely? nehéz kérdés szerintem. Tehát Hawaiion, az Instagramon meg lehet keresni, a Lanai Cat Sanctuary az, ami nekem egy ilyen, amit úgy képzelek, hogy azok teljesen ti vagytok, csak Hawaiion. De hogy van még olyan hely a világon, és akkor maradjunk Európában, ahol olyan szintű az állatvédelem, rendszer szinten, szervezet szinten és a polgárok szintjén is, amire mi vágyunk. Svájc, úgy gondolom. Hollandia, Németországban is, holott Németországból is hallottunk azért pozitív és negatív példákat, hiszen ott is vannak olyan emberek, akik nem tartják természetesnek az ivartalanítást. De például a menhelyek nagyon jól vannak ellátva, tehát hogy bőségesen van az állatoknak eledel, bőségesen van arra a financiális rész, hogy az állatokat gyógyítsák. Tehát egy kicsit azért... Efelé kéne mennünk nekünk is, igaz? Igen. Efelé megyünk? Én nagyon bízom benne, hogy efelé megyünk, és én azt gondolom, hogy 2 éve, amióta kvázi figyelmet kap az állatvédelem, én úgy gondolom, hogy egy irányban elindultunk, de hogy mikor érünk célt, azt még nem tudjuk. Nem tudjuk. Tehát bízom benne, hogy valami történni fog, hogy egyre jobb és egyre jobb lesz a világ. Szokták volt mondani, hogy sok kicsi sokra megy, és én hiszem és vallom, hogy az állatvédelemmel kapcsolatban is talán ez a lényeg, hogy figyeljünk oda, hogy ilyen beszélgetéseket hallgassunk meg, és minek utána lehetőségünk van rá okosan használni az internet nevű népszerű világhálót, osszuk meg ezeket a beszélgetéseket, nézzük meg a movet.hu oldalt, és kövessük őket, és meg egyéb állatvédő szervezeteknek is a munkáját támogatva az állatok életét figyelemmel. Daniela és Stefano Trebbi újra itt a Mavet csatornáján. Köszönöm, hogy ránk értetek, és azt köszönöm leginkább, amit csináltok, és aztán majd úgyis legközelebb folytatjuk, és tessék figyelni nagyon a mavet.hu oldalt, a cicaörökbefogadás.hu oldalt, a kutyaörökbefogadás.hu oldalt is, és jegyezni azt, hogy cica nélkül lehet élni, de tényleg nem érdemes. Köszönjük szépen!